Szívita nem fújni. Ja, tudom, jöttem. Anyát. Rossz hibát. Borzasztó. Borzasztó, nem borzasztó, de ez egy jó srácok, azt így is való. Vigyázzatok magatok, én tudok mondani. Ennyi. Majd vigyázunk. Hát vigyázzatok. Oké. Ennyi fogom mondani. Így van. Így van, jó tette. Annyi. Angliába jövök meg, Hollandiába. Most nem az a pénz, mert leszállják az ember a pénz. Főleg a másik vagy, azt mondja, menj Hollandiában mit hoztam? Mondom, a kurva anyára. Kurvákat hoztam, nem mit hoztam, a kurvákat. Kurvákat? Így van. Tudod, hogy is én most nem kurva, mondom, meg egy csapat, aztán nem a itt hoztam. Jaj, nem ideoló gyerekek. Milyen szarra értek. Milyen pinára van szükségétek? Semmilyenre. Jó. Most inni tetszett, vagy szívni? Nekem mondjátok a megfelelőt. Mikor szokott ez jó utoljára? Jó, nekem mindegy. Jó, egy kicsit hagyom már nektek. Most szívni kell. Tudom. Jó, gyere. Az nem a tűz, ez a tűz. Még nem gyulladt. Ne rögtessél már Holland. Holland, bazd meg, nem? Holland, zsigaz vérben Hát Holland. igazán A van. tűzben ne az ujjamhoz. Bazd meg. Ilyen nincs ám. Olyan jó, gyere. Nem igaz. Gyere, üregeci. Üregeci. Nem igaz, bazd. Üregeci. Az öregeci a Hollandnak, bazd meg. Hát nem azt hagyjál, gyere. Tudod, mi a cigi? Holland geci vagyok, bazd meg. Holland geci. Hollandok rá tudnak gyújtani, az a lényeg. Várjál már! Hollandban. Hát én tudom nagyon jó. Az életemben nem... Jó. Kurva anyába. Tögölje meg a békorra. Most jó lesz, érzem. Igen, nem Vagy mégsem? Majd nem tudom. Nem szívod? Ja. Hát hogy anyám hogy jó mondod, de nem vagyok hülye annyira. Hú, az meg nem jó. Nem egészen. De ez még tényleg nem jó, mester. Sokáig kivívni. Anyába. Hú. Adjak még egy kis tüzet. Igen. Adok. Adjak már tüzet. Adok. Ah, majd mester. Várj, rögjön. Hülyén vannak. Jó lesz, most jó lesz. Nem tudom kifejezni. Nem tudni. Nem kéne oda kivinni a motorotokat? De. Jó napot. Nem baj, jön a mesterekkel, a gyerekekkel. Nekem semmi baj. De ez peron. Mindjárt kivisszük, elnézést. Nem beszél vele, nem beszél. Itt szokták Figyelj, meg. nem neked Ők nem ilyen emberek. Neked Milyen megfelel. potot figyelj tüzeret? Neked megfelel, nekem nem. Nekem. A gyerekek, mindig szólt. A szót nem szóltak a gyerekek. Nem is mondtam. Akkor húzzak meg fel a sukmunkba, bazd meg. Hát nem szóltak a gyerekek, szólt se. Ez jó gyerekek. Nem is mondtam, hogy szóltak. Ha nem is szólnak, ők is magnak. De nézd meg. Megbaszlak urat. Melyik szól? Melyik gyerek szól? Ennek sincs gazdája. Még nem lett meg ki? Hát mi köze van hozzá, hogy nem tudja ki, az nem is érdekli. Na, inkább menjél be. Ők nem ilyen emberek, ők Inkább menjél be a gyerekek. mozdonyba, bazd meg. Ők nem ilyen srácok. Hát nem fogja a picsára, a ragadt picsára ráfúrni, hogy te szopos kurva geci vagy mi a geci. A bizony a szopos kurva, olyan zsíros picsára nem fogja.
Egy is se ráfújni. A hülye Na, picsára. mester, nem adjak tüzet? Adjon tüzet. Jó van. Adjon tüzet az üres picsájára. Tessék bekapni, aztán szívni. Mit kapja? Nem Hát fél. cigarettát. Ja. A zsíros picsa. Hülye. Új, be fog A esni. zsíros picsájú. Adjon már egy kecsi. tisztát, meggyújtom magának. Jó van, jó. Ez már egy kicsit. Jó van, Ezzel Tomi. mit Már kell? begyűjtse a értelembe. Na, már begyűjt. Nagyon szépen köszönöm. Látod, ő egy úriember. Ő egy úriember. Ő a zsiga. Ő holland. Holland, minden, így van, minden, olasz is. Olasz is, olasz. Holland? Holland? De nem tudom, Én hol meg van. olasz vagyok. Nemrég még hollandnak Ah, kezdett hát. lenni. Maga holland, Látod, én meg olasz. Én magyar vagyok. Hát legyen magyar, ő a holland. Ő a Ő a holland. holland, ő a holland. Ön én olasz? meg olasz, olasz. Én meg magyar. Del Piero Junior, jó. Bazzeg. Holland. Jó kész van. Holland, jó csávó. Holland. Tetszik menni a- Ügyem is, hogy Tetszik menni a mozdonyba? Mozdakosnába közben, hogy mikor elvitte a vagyjukat ilyen. Igen. Hú! Mint a olasz, mint a Szereszi nézi a kurva anyját, nem volna. Nem a kurva anyját, nem volna bármi. Ja, vonattal tetszik menni? Szereszi ideges lett, hát ideges lett. Kurva anyját, nem volna. 6 vadnyugati elkapta a géppisztollyal. Hú! 6 darab nyugati? Nem baj, Szerencsé van. Szerencsé. Szerencsé így néztem a kurva anyját, melyik vágányon, melyik vágányon. Bud Spencer elkapta. Bud Spencer. Oké, értjük. Nem kell ragozni. Igen, így nézzük a hú, a kurva anyjára, az így milyen vágányt vár. Milyen vágányt vár. Közös vágány, mondjad neki. Óra maga nem szokott. Ki az? Ki az a majom? Ő ez is be van bászva. Ki az a majom? Melyik vágány, szélvágány van? Hát, a majom köszön. Szélvágány. Semmiféle. Szélvágánynál néznek farkötőben. Nézzük. Belémköd? Ki? Ő. Nem hiszem. Nem hiszem. Nem fúj neki. No, úri emberek vagyok, a szélvágányokban. C-vágányról? Megköszönő senkivel. Ti úri emberek vagy. Azok. Úri emberek vagy. Megköszönő. Szórakozzatok a vonaton. Szórakozzatok a vonaton. Megköszönő. Terence Hill-lel? Abba bejöttök. Az Nem kemény. nem számít. Az tréfát csinál mindenből. Az azt csinál. Terence tréfát csinál belőle. Kössé bele. Azt van. Ne meséljen meg. Ki ez a gyarás? Dedó. Dedós vagy, úgy látom. Jó, látom, dedós. Nemrég még úri emberek voltunk.